Szeretettel köszöntök mindenkit, aki részt vesz STEAM tanfolyamunkon. Először röviden bemutatkoznék. Stettner Eleonorának hívnak, 25 évig tanítottam matematikát, fizikát és számítástechnikát középiskolában, ezután egyetemi oktató lettem, ahol 19 éve tanítok, főleg matematikai tárgyakat. Mindig érdekelt, hogy az egyes tantárgyaim hogyan kapcsolódnak más reál és humántudományokhoz, mindennapi életünkhöz, a természethez, mikor és miért jelentek meg egyes matematikai és fizikai témák a tudománytörténetben, de talán leginkább a matematika és művészetek kapcsolata érdekelt. Ezért is hoztam létre a matematika és művészet tantárgyat, amit több éven keresztül nagy érdeklődés mellett tanítottam az egyetemen több száz hallgatónak. Ebből is látható, hogy még amikor a STEAM betűszó nem terjedt el, én már ezzel a szemlélettel próbáltam tanítani. Az eddigi modulokban már sok elméleti tudást megosztottak veletek. Én a moduljaimban azt szeretném megmutatni, hogy bármilyen témát is vetünk föl, mindig megtaláljuk az előbb felsorolt kapcsolódási pontokat, de azon túl az igazi, alapos megértéshez az alkotó munka vezet. Ezért mindkét modulomban az anyag 3 részre oszlik. Az első rész egy színes, a fent említett területekhez, nevezetesen a művészetekhez, természethez, mindennapi életünkhöz, rokontudomány területekhez kapcsolódó, kitekintő elméleti összefoglalót tartalmaz. A második rész egy manipulatív munka leírását, bemutatását tűzte ki célul, hiszen ismerjük a régi kínai közmondást. Hallok és felejtek, látok és észben tartom, csinálom és megértem. A harmadik részben pedig egy számítógépes alkotást mutatok be, hiszen a 21. században élünk. A számítógépes alkotás mindig GeoGebrában történik, a GeoGebra dinamikus elemeit felhasználva mindig egy mozgó, változó alkotás születik. Ebben a modulban a STEAM megközelítést a szimmetria fogalmán keresztül szeretném megmutatni. Mi is a szimmetria? Ha a szimmetria szót halljuk, először a tengelyes, tükrözési szimmetriára gondolunk, de a szimmetria ennél sokkal tágabb. Általánosított értelemben akkor tekintünk egy dolgot szimmetrikusnak, ha az adott dolog valamely művelettel szemben invariáns, vagyis bizonyos tulajdonságaiban változatlan marad. Itt a dolog alatt érthetünk tárgyat, dallamot, szót, fizikai törvényeket, és még sorolhatnám. Hol találkozunk szimmetriával? A természetben, ha megcsodálunk egy szép virágot, pillangot, de még egy teknős páncélja is meglepően érdekes mintákat tartalmazhat. Ha Bach zenéjét hallgatjuk, találkozhatunk különféle szimmetrikus dallamvonulatokkal, ha végignézzük az ABC-t, a betűk közül is sok rendelkezik különféle szimmetriával. És egy izgalmas játék a palindrom, azok a szavak, amelyek megfordítva is ugyanazok maradnak, ezek minden nyelven megtalálhatók, és a példák vég nélkül folytathatók. De az egyszerű szimmetriáknál sokkal érdekesebbek a szimmetria csoportok. Az egyik ilyen csoport, a fríz csoport, hétköznapi nevén a sorminta. Ezek az afrikai sárkonyhok dekorációjától a reneszánsz paloták homlokzatának díszítéséig sokfelé megtalálhatók. A másik érdekes csoport a rozetta, amely a templom rózsaablakáról kapta a nevét. De például rozetta az autó kerekének dísztárcsája, egy régi csatornafedél, de egy félbevágott almában is felfedezhetjük a rozetta mintát. És végül így eljutottunk a teljes síkot lefedő szimmetrikus mintákhoz. Escher holland festőművész volt ennek a legnagyobb mestere. Rengeteg képet készített, amelyben állatokkal, mesebeli lényekkel fedte le a síkot. A modulban mellékelt cikk és bemutató eredeti dokumentumok segítségével követi végig Escher útját. Mi is készíthetünk Escher képeihez hasonló, bár nem olyan szép művészi síklefedő mintákat. Ezekben mutatok be 2 eltollásokat felhasználó példát lépésről lépésre. A GeoGebra fájlban
Szintén hasonló mintákat készíthetünk, ez a minta elforgatásokat tartalmaz, és 2 pont mozgatásával az egész minta fokozatosan átalakul, miközben megtartja az eredeti szimmetriát.